Az egészségügy a nyári hónapok alatt sem áll le, a vérre évszaktól függetlenül nagy szüksége van az arra rászorulóknak. A vér egy olyan gyógyító eszköz, ami természetes módon juthat el csak a rászoruló betegekhez, tehát ha a véradó a karját nyújtja, és fizikálisan elmegy vért adni, és a saját szövetét adományozza. A vér nem állítható elő mesterségesen, tehát ez az egyetlen módja, hogy az embereken segíteni tudjunk. A Magyar Vöröskereszt augusztus 31-ig a véradóknak ételkupont is adományoz. Amelyet egy adományozó ajánlott fel, amelynek a leírását ugye mindenki meg tudja nézni majd a kupon hátoldalán, és akár egy ételrendelésnél 2000 forint kedvezményben is részesülhet. De természetesen minden véradáson, akár az alapszervezetek közreműködésével igyekszünk a véradóknak valamiben kedvezni vagy kedveskedni, apró ajándékkal vagy élelmiszercsomaggal, hol mire van lehetőség. A szervezet egy megújult telefonos applikációval is rendelkezik, amelyen keresztül többek között tájékozódni lehet a véradási helyszínekről is. A véradót figyelmeztetni tudja, hogy mikor jár le a két véradás közötti 56 nap, sőt egy olyan új kezdeményezés is van benne, hogy egy gyors teszttel, akár a véradó önmagát tesztelheti, hogy alkalmas lehet-e a véradásra, ott és akkor. De természetesen az igazi alkalmasságot, hogy a véradó ott is azon a véradáson, amelyre jelentkezett, alkalmas-e, az ottani kivizsgálás és az adott értékei határozzák meg. A Magyar Vöröskereszt Tolna vármegyében augusztus 22-én Tolnán, 27-én Faddon, 28-án Hőgyészen, valamint Tevelen 31-én a Galuska Fesztiválon tart véradást még a hónapban.